Kedves Jennifer, Dia, Vanessa, Vivian, Evelyn, Jeanette, Melissa, Noémi, Alexa, Claudia, Letícia, Nóra, Olivia, Piroska és Bianca. Szeretettel küldöm nektek ezt a verset, amely Varró Dániel Téli idill című költeménye. Van benne egy csúnya szó, de szerintem ettől ti fiatalok nem fogtok megijedni. Hallgassátok szeretettel. Tehát Varró Dániel Téli idill. Nézd csak az utcát, hol vacogó házak feje búbján megköt a hószín öregség, hol mesztelen állnak a fák, és fázik a gőg a szívükben, hol dideregnek a tűzoltó csapok is, ráhúzzák kipirult füleikre kapucni gyanánt a ködöt, hol csak a villamosok dudorásznak a néma hidegben. Nézd, csupa csend és hó ez az utca. Mi meg itt a melegben ücsörgünk, én forró csokizom, te fagyizgatsz, ó, te leánya a nyári napoknak. Könnyű fagyizni neked, nincs rajtad semmi a télből, se kesztyű, se sapka, se pulcsi, és szemeidből isteni szép tehenek szeme néz legelész veszel íden, és a hajadnak eperszaga van, és tenyeredben a boldogság négy pinduli bokra virágzik. És benned vagyok én is, zöld a szemem, bámulom önmagamat te belőled, görbe fiúcska, nem épp akinél lecsapódik a műzli fogyasztás. Egyszerre lelki busongás vesz rajtam erőt, benne hasamban a csőrös semmi karattyol emelgeti szárnyát, lassan előre dőlök pusziért, telítődve e téli idill üresével, lassan előre dőlök pusziért. Jaj, ide néz, bazd meg, kiborult az eperség, minden tiszta ragacs, kis rózsaszínű patakocska zubog le miattam a földre, végig ömlik a padlón, jönnek a sok takarítók széjjel kenni a séket, mind az egész nagy Burger Kingbe miatt.